hiába nem tűnik, meg nem is nagyon tudjátok valószínűleg, hogy ebből egyébként létezik egy R3-as rally autó, amit rendesen 6-os szekvenciális váltóval megcsináltak a Toyotások, és hátsókerék meghajtású. Ráadásul az pont abból a kategóriából van, amiben én kétszer Európa bajnok lettem, tehát az egy R3-as autó, hátsókerékhajtások 240 lóerővel, és egyébként aszfalton elég jól mennek vele, főleg Olaszországban. Nyilván Murván a hátsókerékhajtás egy elsőkerékessel szemben hátrányt jelent, de pont azt mondta el Andrew, egyébként Natalinak a férje, aki az egyik oktató is, hiszen rally versenyző ő is, hogy itt nem az a lényeg, hogy Murva gumikon sztárokat neveljenek, hanem pont az a lényege, miután az egész program arról szól, hogy sérültek ingyen kipróbálhatják pályán is magukat, aszfaltpályán, meg a rally pályán is a Toyotákkal, gyakorlatilag csak jelentkezniük kell, és jöhetnek, hogyha van jogosítványuk, és az Andrewék megítélik, hogy ők alkalmasak arra, hogy vezessék ezeket a kocsikat, akkor ingyen lehet itt Angliába jönni, és ez egy nagyon-nagyon erős program szerintem. És pont emiatt nem az a lényege, hogy versenyzőket neveljenek, hanem azt mondta el nekünk is, hogy az élményt szeretnék átadni, ezért meg is mutatta, hogy hátul eldobós gumik vannak direkt, elől is csak téliek, tehát egy picit jobban fog elől, de hátul pont az a lényege, hogy lassú tempónál második-harmadik sebességi fokozatban is tudjál csúszkálni. És pont az lesz a lényege, hogy az első 5 körben megtanuljuk majd a valószínűleg nem túl komplikált pályát, de ettől függetlenül meg kell tanulni, és akkor a második 5 körben lesz ez a lényeg, hogy lassabb tempónál megérezzük azt, hogy milyen csúszkálni keresztbe hosszában. Nyilván oktatók ülnek a jobb oldalon, és kétféle autónk van, hiába néznek ki egyformán, majdnem teljesen mások, mert ebben, amelyikbe Albert ült be, ebbe teljes bukócső van, és ebben rádiótávirányítású rendszer van a vezetéshez, a másikban viszont csak hátul van cső, ez az úgynevezett kapu, abban mindenki belefér, az ilyen nagyobb termetű vadak is, mint én, abban pedig egy normál ilyen 20-tól, mint amilyen nekem egyébként ugye az utcai autóban is van. Megnézzük, hogy ebbe bele fogok tudni férni, mindenképpen szeretnék mindkettővel menni, és tényleg azt mondták, hogy az a lényeg, hogy az egész nap arra van számva, hogy mi jól érezzük magunkat, mindannyian kipróbáljuk mindkét verziót, és minél többet tudjunk menni. Ugye 5+5 köröket fog menni egy pilóta, visszajön, cserélünk és megy be a következő pályára. Egyébként nagyon érdekes, hogy egy repülőtéren vagyunk, amiből azért itt tudjuk, hogy Angliában nagyon-nagyon sok van. Közben a háttérben szólnak a repülők, mert már akarnak felszállni, de egyébként az egy darab kifutópályán pedig egy régi NSX-et programoznak. Tehát, hogy azt hallottam egyébként meg, hogy láttam is, majd beleforgatsz, hogy leszabályzáson programoztatják. Tiltáson itt mennek egy fehér régi NSX-el. Elképesztő, és egyébként gyönyörű kiszolgáló épületek, kis tó, tehát olyan a környezet, hogy nagyjából ide tudnék költözni. Nyilván utána megőrülnék 3 nap után a nyugalomtól, de hogy azért ezek nagyon ki vannak itt találva Angliába, és nyilván attól, mert milyen életszínvonalon élnek, mennyien vannak, itt az autózás milyen szerepet tölt be, ugye ezért forgattunk itt már Vinyussal eleget Goodwoodban, meg nagyon sok angol dolgot megcsináltunk már, és mindig megmutattuk nektek, és valószínűleg ezután is meg fogjuk Pistával is, hogy Angliában azért az autózás fogalma és szerepe az elképesztően magas szinten van, és pont ezért tudnak ennyi mindent csinálni, hogy minden hétvégén mindenhol van valami verseny, mindenféle ilyen programjuk van, mert azért, hogyha végig gondoljátok, hogy itt áll mellettünk egy 5-6 millió forintos autó minimum, és akkor szerintem még egy picit alálőttem, ebből mindjárt van 2, és hogy ingyen mehetsz vele sérültként, csak jelentkezned kell egy internet oldalon, kivárod a sorodat, és napról napra hívnak, és jöhetsz ide, és próbálgathatod egy napon keresztül magadat. Azért ezt nem sok ország tudja megtenni szerintem, meg nem sok cég. Úgyhogy majd ezügyben egyébként meg akarom szólaltatni Natalit, hogy ezt egyáltalán mikor találták ki, hogy találták ki, meg hogy épül fel a rendszer, mert ahogy már a műsor elején is mondtam, van ugye aszfaltra is, amikor a Silverstone-i versenypályán mehetsz, tehát olyan, mintha otthon mehetnétek a ringen, és egyébként meg a Murva autóval pedig a Murva versenypályán. Mit kell tudni a GT86-ról? 2 literes szívómotor, hátsó kerékhajtás, 200 lóerő. Azt mondtuk rá mindig a teszteknél, szerintem mindenkinek az volt a vélemény, emlékszel, Vida végig driftelte vele a kakucsot, hogy pont az a 40 lóerő hiányzik, amit egy turbó hozna rajta, és nagyon-nagyon sok fejlesztés van már Japánban és Angliában is rá, hogy simán csak rádobod a turbót és megvan a 240 ló. Pont arra akartam utalni, hogy az egész iskolának, a Spinal Tracknek a szlogenje, hogy minden lehetséges.
Igen, azért mindannyiunknak, hogy jobb kormánnyal kell vezetni, az nem annyira barátkozós, mert hogy a csapatból a helyieken kívül ugye mindenki balkormányos autót vezet. Akár versenyen, akár utcán, tehát hogy az, hogy mondjuk rögtön hozzáért a bójához, az nem véletlen, mert hát lássuk be, hogy azért mi a bal oldalát nem érezzük annyira. Az utcai vezetésnél ez milyen, Tiborom? Szörnyű. Már korábban említettem Natalie McLaughlint, aki a főnökünk itt az FIA csapatban, a Commissionben, és ugye ő az egésznek a kitalálója ennek a Spinal Tracknak, ezért is akartam megkérdezni, hogy pontosan miről szól. Natalie, először is nagyon köszönjük, hogy itt lehetünk, hogy meghívtál bennünket. Miként indult a Spinal Track, ahol ugye sérült emberek próbálhatják ki magukat éles versenyautóban, komoly versenytempónál? Körülbelül abban a pillanatban tudtuk, hogy kell valamit csinálni, amikor én elkezdtem versenyezni, hiszen nagyon sokan érdeklődtek és kérdeztek rólam és a versenyzésről. Nem volt egész Angliában ilyen lehetőség máshol, így akkor alapítottuk a céget, és azóta van lehetősége a sérült embereknek ingyen a Silverstone-i pályanapok keretein belül kipróbálni magukat. Pár év után szerettem volna ugyanezt megélni rally autóval is, így most itt van már a Spinal Track rally sulia is, amire nagyon büszke vagyok. 2 Toyota GT86-os kocsink van, és alig 1 hónapja fut a program, de nagyon sikeres. First of all, let's talk about a bit about Mennyi pilótát tudtatok eddig kiszolgálni a pályán? Nagyjából 15 pályanap van Silverstone-ban 1 év alatt, amelyek mindegyikén ott vagyunk mi is, és 3 pilótát tudunk kiszolgálni 1 nap alatt, azaz nagyjából 45 embernek tudunk élményt adni minden évben. Mikor kezdtétek el a rally programot, és ott mennyien voltak már? A rallyval könnyebb helyzetben vagyunk, hiszen ez egy saját pálya, és nem kell alkalmazkodnunk csak a saját időbeosztásunkhoz. Azaz eddig 1 hónap alatt már 10 pilótánk volt. Just a few words about your racing life. Kérlek, meséld el, hogyan jött a versenyzés az életedbe és mikor? Amikor a párommal összejöttünk, aki rally versenyzőként és rally iskola oktatóként is tevékenykedik, akkor kerültem igazán az autósport közelébe, 2015 környékén. Gyorsan megtetszett a dolog, és elkezdtem egy Porsche Cayman S PDK autóval gyakorolni, amely azért is nagyon jó, mert szinte széria állapotban is alkalmas a versenyzésre. Végül én lettem az első brit női tetraplék autóversenyző, akinek versenyengedélye volt 2016-ban, és onnantól imádom minden pillanatát. Hát és ne feledkezzünk meg a lényegről, hogy mindezek mellett te vagy az elnöke az FIA 2017-ben alakult sérültekkel foglalkozó bizottságának. Igen, Jean Todt 2017-ben keresett meg ezzel az új lehetőséggel, hogy a sérültekkel kapcsolatos motorsportokat és a hozzátartozó kiegészítőket egy egyetemes és vezetett formában öltsük, így a Safety Bizottság szárnyai alatt megalakult a mi bizottságunk is. Próbáljuk a versenyzőket segíteni és megmutatni mindenkinek, hogy a sérült emberek is tudnak remek eredményeket elérni a motorsportok különféle válfajaiban, valamint, hogy nézőként, szervezőként vagy akár hivatalos személyként is tudnak szerepet vállalni. Emellett foglalkozunk az utcai akadálymentesítéssel is, hogy a mindennapokat is könnyebbé tehessük a sorstársainknak. Sok munka, de örömmel csinálja mindenki a bizottságban. Thank you. Azt a döntést hoztuk, hogy először beülök abba, amelyikbe kevesebb a bukócső, mert abba biztosan beleférek, aztán nyilván majd a második körökben majd megpróbálok beleülni a másik verzióba is, de első körben akkor megy az, ami gyakorlatilag hivatalosan ugyanúgy van átalakítva, mint az utcai autóm, tehát ha tolod fékez, ha húzod gáztad. Ugye ennek az az egyetlen hátültője, hogy nincs ballábfék, vagy hát hívjuk balkészféknek, mert ugye a másik verzió az olyan, hogy amikor fékezel, miután a gázt fordítással éred el, ezért fékezés közben is tudsz gázt adni, tehát az olyan, mintha ballábaznál. Míg a sima 20 tollnál ugye az a baj, hogy vagy az egyik van, vagy a másik. De ez ezzel baj, megpróbálok bele fickándozni a járműbe. Hajrá, hajrá! Izgulsz? Olyan nagyon nem. Tudod, mi van bennem inkább? Hogy
hogy ez a továbbra is, hogy egy kézzel kormányozni, meg megcsúszást, mert ugye hivatalosan ennyit fogok tudni megfogni. És ha annál többre kell belenyúlni, akkor ugye el kell engedni a gázféket, és akkor lehet két kézzel kormányozni. Pusztán csak az, hogy az milyen érzés lesz, amikor megcsúszik, és hogy tudom megtartani a csúszást. Aha. De nyilván az első körök még nem arról fognak szólni, hogy itt te partizol a pályával, hanem először megtanulom a pályát, aztán megnézem, hogy tényleg ez a nulla tapadás, az mennyire nulla. Jó, a kényelmestől messze van, de oké. A System, Tibikém. Ugye annyi a különbség, hogy ahogy a BMW-ben láttatok nálam, itt mellettem van, nyilván miután itt van az ajtó, itt úgy van, hogy ez a fék, és erre van a gáz. Egész jó közel van, tehát hogyha mondjuk padlót akarsz húzni, akkor egész közel van a kormányhoz. Ez még az egyszerűbbik rendszer, de megnézzük. Fönhagytam ezt a kesztyűt azért magamon, hogy itt a... Becsuka. Aha, és egész jó, könnyű a szervója. Aha. Igen. Vállalható, tehát hogy sokkal könnyebb, mint a BMW, azt el kell látnom. Viszont hát gyerekméretű az autó, tehát nem emberre tervezték. De jó lesz ez, mindenképpen. Főleg az, hogy tényleg Murván ennyi idő után újra, azért ez mindenképpen élmény. Nagyon érdekes, mert azzal, hogy nincs rajta gumi, hát 30-40-nél is már megcsúszik, tehát pont az a lényege, hogy azt a sebességet kell megtalálni, amivel pont, hogy nem csúszkálsz. Nyilván az élvezetes az, hogy csúszkálsz, csak hát aztán megcsúszik, akkor nagyon nehéz megfogni. Úgyhogy próbálkozunk, ez volt a tanulási szakasz, hát a pálya már megvan, úgyhogy majd most próbálom egy kicsit feszíteni a tempót, de az a baj, hogy tényleg, hogyha túlfeszíted, és valahol nem tapad be ez a minimális tapadás, olyan, mintha jégen mennék körülbelül, tényleg annyira csúszik ezzel a nulla kerékkel, akkor rögtön összezavarodsz, hogy vagy elindul a hátulja, vagy nem fordul be az eleje. Nyilván erre is van kitalálva, hogy ne nagy tempóval essenek itt el jobbra-balra az emberek. De nagyon élvezetes, meg nagyon kis pontosan lehet irányítani, tehát könnyű a szervója, nem fárad el a vállam, könnyű irányítani, a gázfék tök határozott. Jó, élvezem, tök menő. Kíváncsi vagyok. Jó van, hajrá. Majd gyorsulgatunk. És most mentek újra, mi történik? Megyünk még 5-öt, igen. Most, hogy már megvan a pálya, amint ők kijöttek, akkor megyünk még 5-öt. Nagyon jó élmény. Második, amikor szabadon engedett az ember, akkor újongott mellettem, hogy mennyire jó olyan ember mellett ülni, aki biztos, meg hogy ő is nyugton érzi magát, és mesélte, hogy a legutóbbi munka az volt, hogy egy full kezdőt kellett egy napon keresztül tanítania, és milyen jó eredmény volt a végére, hogy már körbe talált a pályán. Hát nyilván nálunk másról van szó, viszont azt is észre kellett venni, hogy ugye mérföldben van az óra, és hogy a 28 mérföld meg a 35 mérföld között nincs olyan sok, ugye 1,6-tal kell szorozni, és konkrétan megváltozik az autó mozgása. Tehát valahol ebbe a 35 mérföldbe lehet a sikánt úgy megcsinálni, hogy még tutira befordulsz. Lehet fölötte rosszalkodni, hiszen a másik autón látszódott, meg próbáltam a visszafordítót is úgy csinálni, hogy csak annyit csúszom, meg direkt behajítottam,
hogy jól gyorsuljon ki, és nyilván a főni mellettem visszakapcsolgatott olyankor másodikat, hogy legyen erő kigyorsulni. Úgy vezeted, mintha tojásokon járnál, mert direkt föl van, most elmondta, direkt föl van hordva murvával, és majd előbb-utóbb délután lejárjuk ezt a murvát, és folyamatosan javulni fog a tempó, mert hát javulni fog a felület is. Nagyon élvezetes, picit fárad a vállam azért a rángatástól, az egykéztől, de nagyon jó, meg nagyon jó érzés, hogy tudom, hogy hol kell belenyúlni, tudom, hogy mennyire ráncsam meg, tehát már a második 5 kör az tök jó élvezetes volt. Nem is szabad nagyobb tempót várni, tehát hogyha kívülről úgy tűnik, hogy ez lassú, hát bennülve nem, mert konkrétan tényleg, mintha jégen mennél. De fogunk még gyorsulni, meg nyilván fogok én is még majd rosszalkodni, de egyelőre nagyon élveztem azt, hogy a visszafordítók úgy sikerültek, hogy tényleg 4 kerékkel annyit csúszik, amennyit kell, és ott javítok vissza gázzal, ahogy kell, és keresztbe jövök ki belőle. És tudsz olyan precízen vezetni így ebben a kézi cuccal, mint ahogy lábbal? Nyilván nem. Az egy kézzel nyilván nem, de látod, hogy centikre mentem a bójától, sőt az egyiket meg is érintettük. Én nem vettem észre, csak a főnök mondta, hogy az a hang az volt, hogy a túloldalit egyszer egy picit megérintettem. Tudok közel menni hozzájuk, de nem vagy annyira bátor, főleg azért nem, mert a... Rossz oldalon ülsz. Jó, de az a kisebbik baj. Egyébként képzeld, de vezetés közben elfelejtett. Aha. Tehát amikor megvolt a pálya, már mindegy volt, hogy hol vagyok. Nem. Az a baj, ami egyébként a gokártnál is sokszor előjön, nem kell váltanod. Nem. Mondom, sokszor jött a gokártnál is, hogy amikor nem úgy történik valami, ahogy te tervezted, és nem azért csúszik meg, a belejavítás, az a nem jó. Tehát volt egy olyan megcsúszásom, amikor kicsit túl is fordultunk, mert ugye ennyit tudsz maxba fordítani hirtelenbe, és kijavítani a nem általad gerjesztett hibát. Na ott kezdődnek a problémák. Úgyhogy pont ezt csináljuk, hogy azon a határon menni, hogy csak általad gerjesztett csúszás legyen, ne azáltal, hogy agresszív. Aha. És ezért mondta az öreg is, hogy érzi azt, hogy alázat van bennem, meg hogy tudom, hogy közelítsek, mert nem állandóan akarok agresszívkedni, hanem pont megtalálni azt a határt, ami mondjuk 80%-ban sikerül, de csak egyszer, ha nem sikerül, akkor rögtön nem tud kijavítani. Míg ezt azért régen kézzel-lábbal gond nélkül kijavítottam. Úgyhogy ez egy mértani új információ, de ugye eddig is elmondtam, hogy rallyban nem is szabad gondolkodni, mert ahhoz ez a jelenlegi erő meg fizikum nem alkalmas. Tehát a rally annyira összetett sportág. Iszonyatosan jó, hogy van ilyen lehetőség, és hogy ennyire biztonságos körülmények között mindenki ki tudja próbálni, ez nagyon jó. De hogy ezt akár csak egy gyorsasági erejéig is én csináljam 20 kilométeren keresztül, sziklákat kerülgetve úgy, hogy ott nincs javítási lehetőség, még akkor is, ha jó gumi van a kocsin, azért az nagyon távolinak tűnik. Arról akartam beszélni, hogy van klíma, de előfordulják és mutasd meg az NSX-et. Azt tesztelgetik rajta, hogy van benne elméletileg mi ez a lassításra szóló ernyő, és hogy az mikor meg hogy nyíljon, azért próbálkoznak vele a pályán, úgyhogy ez vicces, de nagyon csúnya, hogy van neki rendszáma. Tehát, hogy tudjátok, ez itt Angliában. Tudjuk, itt mindennek van. Igen, mindennek van, ami gurul. Na, szóval azt akartam még mesélni, miután azt már azért akik figyelik a Speedzone meg a Lap Timing csatornát, azok tudják, hogy az egyik legnagyobb problémám az nem is az állapottal van, hanem azzal a sztorimmal, hogy ugye megsérült a vegetatív idegrendszer, és nem izzad a testem, ezáltal nem adja le a hőt, magyarul melegben fölmegy a lázam, ami ugye nagyon nagy erő és koncentrációvesztést jelent. Pontosan azért, mert ez nagyon sok sérültnél jelentkezik, ezért például ezekben a kocsikban benne hagyták a klímát, és ez tök jó ötlet, nekünk is be volt kapcsolva. Őszintén megmondom, hogy ennél a tempónál pont semmit nem hűt, de legalább ventilál, és ugye az is nagyon fontos, hogy ha nyomást képzel bent a kocsiba, akkor a port úgy valamennyire kívül tartja, de hogy ez tök jó ötlet, hogy van benne klíma. Meg nagyon vicces, hogy az automata váltót azt manuálisra állítják, és amikor érzi az oktatót, hogy elfogyott a power, akkor visszarúg egyet rajta, és akkor hirtelen van erő, és már végén már dicsérgettem az öreget, hogy fél, nagyon jó, akkor kapcsoltál vissza, te nagyon jó csinálod, szót röhögött. Vagy egy 60-as bácsi volt, akkor hagyjunk. Hát. De tényleg, miért? Hát. Ez volt, Tigi, elől a garázsban. Ma ezzel kellett tenni, mert végül is kedv van, nem? Hát igen. Ja. Hát jó. Csak hogy jó szóljon valami a hétvégére a versenyre, tudod? Egyébként igen. Említettem, hogy elkapjuk Albert Rovairát, aki gyakorlatilag a bizottságban az egyik legnagyobb sztárunk, hiszen ő nagyon sok mindent csinált, meg is fogjuk lassan tudni, hogy mennyi autósportot űzött. Albert,
Albert, kérlek mondd el, melyik a kedvenc versenyautód, mert azért te viszonylag sokat használtál. Nyilván a szívemhez a legközelebb a rally autók állnak, és újabban nagyon szeretem a rallycross autókat is, de a lényeg, hogy valami versenyautó legyen. Menő dolog a Dakaros kamion is, meg mindenféle buggy is, de az összes közül a rally a kedvenc. Rally. Tu haces rally 2011. Többször versenyeztél a rally világbajnokságon, az milyen élmény volt? How was it? Szerencsés vagyok, hiszen 2001-ben és 2002-ben a VRC junior bajnokságában mehettem, aztán 2010-ben és 2011-ben pedig az S2000-es kategóriájú autóval. Ez a sorozat a világ legjobbja, főleg ahogyan mi látjuk, és hatalmas élményt ad. Ahora Az elmúlt években a Dakart is teljesítetted sokszor. Erről is mesélj, kérlek. Tell us something about the Dakar in Spanish, please. A Dakar egy kicsit komplikáltabb számunkra, ezt tudni kell. 5-ször mentem rajta, először még Afrikában, majd 4 alkalommal Dél-Amerikában, és most nagyon dolgozom rajta, hogy eljussak a szaúd-arábiai következőre. Őszintén szólva nem szeretem olyan nagyon, mert számunkra 2 Dakar is van egyszerre. Az egyik a normál verseny, a másik pedig akkor kezdődik, amikor kiszállsz a kocsiból. A fürdés, az alvás, és úgy alapvetően minden nem kényelmes a mi helyzetünkben, de látni kell, hogy egy ilyen mégis sokat ad, nem is nekünk, inkább a többi embernek, akik látják, hogy indulunk. No para nosotros, para toda la gente. What is your future? Mi lehet a jövő, Albert? Mit szeretnél még csinálni az elkövetkezendő években? No lo sé, porque... Nehéz kérdés, mert így is szerencsésnek tartom magam, hogy ennyit mehettem már eddig is. Ugyanakkor annyira szeretem, hogy nem akarom abba hagyni. Megvolt a rally murván és aszfalton, megvolt a rallycross, a Dakar, vagy akár a jégautózás, amit nagyon szeretek. A lényeg, hogy tovább versenyezhessek. Együtt dolgozunk az FIA-ban. Mit szeretsz ebben a munkában? In FIA and what's so important for you? Bueno, yo creo que... Azt tartom fontosnak, hogy a sérült pilótákat még kevésbé érje kirekesztettség, és mindenben versenyezhessenek. Együtt dolgozunk Natalival, veled, Augusttal, azért, hogy előre mozdítsuk ezt a folyamatot. Fontos, hogy homologizáltassunk olyan közös kézi vezérléseket, amik jók lesznek mindenkinek, és amivel több ember tud majd versenyezni. And today you tried Ma kipróbáltad ezt a kézi vezérlési rallyautót, milyen élmény volt? Natalie, how do you like it? Bueno, es diferente. Más és nagyon érdekes, hiszen ezek főleg a magasabb sérültségű embereknek vannak fejlesztve, mint Natalie vagy te. Nekem ugye szegcsont körüli a sérülésem, azaz a kezem teljesen jó, így másfajta vezetési rendszerre van szükségem. Az enyém ellenben nem lenne jó neked, de ha együtt akarunk menni valamikor is, akkor nyilván nekem kell alkalmazkodnom hozzád. Hatalmas dolog, hogy kipróbálhatják magukat a rallyban többen, még akkor is, ha ez nem versenyzőképzés, és ezt fontos kijelentenünk. Muchas gracias.